Élményvadászat a gyerekekkel. Igen, ezt most szerintem nem magyarázzuk meg, majd itt szépen kibontogatjuk. Azért jutott eszembe ez a téma, mert mostanában mentettem föl magam egy ilyen komoly önmagammal szemben támasztott vád alól. Akkor így elkezdem. Kb. Mi, a kanalas family, nem annyira vagyunk ez a ide-oda eljárós fajta. Nem. Ha kell menni valahova, akkor persze megyünk így a gyerekekkel, meg most nem zárjuk be magunkat a házba, vagy mit tudom én, azért, mert csak gyerekkel tudnánk elindulni, de mi nem megyünk el a mucsaröcsögei játszótérre, mert az annyira jókat írnak róla az interneten, nem megyünk el cukrászdába 2 megyével arrébb, mert ott annyira jó a fagyi, nem járunk el a Lipicai tanyát, tehát nem nagyon vannak ilyen extra programjaink. És nem is tudom, hogy ezt most így, mert ez lehet, hogy a végére lenne értelmesebb, de most már, ha elkezdtem, akkor elmondom. Emiatt egy picit elkiismerett furdalásom szokott lenni, meg a Peti is így folyton így mond ilyen, tudod, ezt mondtam, hogy mondogat ilyen dolgokat, hogy mi soha sehova nem megyünk a gyerekkel. És pár héttel ezelőtt, vagy már lehet, hogy volt ez egy hónap is, így álltam kint az udvaron, és néztem a gyerekeimet, akik mindhárman kint voltak a szántóföldön. A kerítésünk az egy szántóföldben végződik, egy ilyen vége láthatatlan pusztaság, hegyek, mit tudom én, gyönyörű szép. És ott voltak kint az én gyerekeim, meg ott volt kint a szomszédságban másik 8-9 gyerek, és sárkány teregettek a szomszéd sráccal. Gyönyörű kék ég, bárányfelhők, eszméletlen hangulatos, és így rájöttem, hogy nem baj, nem kell. Nem kell nekem ez, nekik baromi jó itt ez, hogy kint játszhatnak az utcán, kint játszhatnak a szántóföldön, hogy nem feltétlenül kellenek azok a dolgok, amikről majd most mindjárt így egy kicsit. Na hát akkor tudományosan, pedagógiailag is feloldoznál a... Igen? Igen. Na, köszönöm. Mert ez úgy van, hogy a legjobbat azzal teszed neki, hogyha vagytok ti, meg a ti házatok, és onnan kezd el neki tágulni a világa. Tehát ő az a legjobb, hogyha először az utcátokba sétáltok, a falutokat ismeritek meg, a megyét, az országot, és utána a külföldet. Tehát, hogy abszolút nem kell pedagógiailag egy 2 éves gyereket Pestre vinni, vagy állatkertbe vinni, mert a szomszéd néni cicája az a megfelelő mennyiségű inger, meg a kutyus, meg a jaj, láttunk egy galambot. Igen, és innen kéne tágítani az ő világukat, meg hogy azt ismerjék meg először a ti környezeteteket, és nem a mindenféle egzotikus világba. Ez ilyen kicsit öncélú, mert ugye a szülőnek viszont az a jobb, hogy minél nagyobbat durranjon meg, de az öncélú, tehát ezt tudni kell, hogy a gyereknek nem kell 2 óra autózás, hogy a különleges játszótérre menjen, hanem neki jó az a játszótér is, meg jó a szomszéd gyerek udvara is, és így lenne elvileg a jó. De tehát, hogy ezen így gondolkodtam. Például tavaly elmentünk Majsra. És nagyon jó volt a szállás, egy kis parasztház, meg volt benne jacuzzi, meg tél volt, meg minden. És viszont az anyósom meg ilyen nagy programszervező. És akkor rögtön felderítette, hogy mik vannak ott. Például taposómalom, most pont itt, meg mindenféle malmok voltak, meg... Tehát, hogy mit kell ott megnézni. És akkor... gondolkodtunk rajta, nem pont én, hogy minek a gyerekeket elvinni a taposómalomhoz, amikor itt a házba is tök jól eljátszanak, meg az udvaron. Viszont az anyósommal így beszéltük meg, hogy igen, viszont szeretnénk úgy szocializálni a gyerekeket, Majs rohadt messze van, vagy nem tudom mennyire, de egy 2 óra biztos Pécsnél, hogy ha már elmentünk valahova nyaralni, vagy telelni, vagy kikapcsolódni, akkor nézzük meg azokat a dolgokat, amik ott vannak. Ebbe viszont igazat adok. Így van, tehát, hogy lehet, hogy a gyerek elkapirgászna az udvaron is, de ha már ott vagyunk, akkor szokja meg, hogy igenis, elmegyünk és megnézzük a különleges taposómalmot, meg amit tudom én, milyen templomtornyot. És
nagyon nehéz megindulni a gyerekekkel, de én azt veszem észre, hogy tényleg mi most már csináltunk egy pár ilyen programot, és megszokják, hogy igen, elmegyünk sétálni, igen, megnézzük ezt, meg azt, lehet, hogy hisztiárán, de aztán mégiscsak jó, hogy ott voltunk, hogy látták, és így bővül az ő látókörük. Na, még mondod? Nem. Mert most itt meg akkor én belehúznám azt, hogy van ez, hogy mondjuk elmentél Majsra. Tegyük fel, hogy ott van Majs, és Majstól 2 kilométerre ott van, nem tudom, mi vagy, ne keresd, ahol a hú, de hippi-szupi, gyerek, birodalom, játszó, nem tudom ki. Persze, menjünk el, nézzük meg azt is. De menjünk el, és nézzük meg a taposómalmot is. Tehát, hogy én is itt vagyok, akit érdekel a taposómalom, meg itt van ez, hogy akkor ismerjük meg a hagyományokat. Például ebben nem, szerintem nem a játszóházba kell vinni ilyen. Nem, én szerintem se, tehát most, ha gyerekeim vannak, akkor is ott van egy ilyen baromi jó lehetőség, elvinném mondjuk az egyik napon. De hogy ne csak az. Meg így szoktam azt is, hogy így a 4 férfi ellenem mondjuk valami programra fölbuzdul, hogy na azt ne, hogy mit tudja, nézzük meg a helyi népviselet kiállítást, és mondom, hogy de én is itt vagyok, és én meg szeretném nézni azt, úgyhogy gyertek be velem. És akkor bejönnek velem, mert hát én is egy ember vagyok, és én is elutaztam oda, és ez az én kikapcsolódásom is. Úgyhogy nem csak a játszótér, meg a játszóház, meg a vizes vidámpark kell, hanem igenis a felnőtteknek való. Ha már egy ilyen nyaralás közepette vagyunk, igen. Mert ez is lehetne öncélúság. Hogy? Hát ez, hogy most ott vagyunk nyaran, és én igenis én be akarok menni, de hogy igen. Ez nem ugyanabban a kalapban van nálam, mint hogy menjünk el mi a csodát megcsodálni a gyerekekkel, hogy mit tudom én, múltkor fölmentünk, hova mentünk. Amikor gyerekprogramra hivatkozva? Igen, hogy ez a gyerekprogramra hivatkozok, és tökre nem egy gyerekes dolog, ami, megmondom, nem rossz, tehát ez is egy olyan dolog, hogy akkor tágítsuk, meg csináljuk, meg nem tudom, csak ez alól oldoztam én fel magam, hogy ezt nem kell csinálnom, hogy én megmutatom nekik az összes nevezetességet, meg az összes híres kiskutya fülét. 5 éves korukig. 5 éves, igen, tehát hogy le se tolják. Emlékszem, hogy Pesten fölmentünk a szabadságszoborhoz, ott álltunk a szabadságszobor alatt, érted? Én majdnem elsírtam magam ettől, hogy fölnézek rá, és úristen, de kicsi vagyok. Mit csináltak a gyerekeim? A lépcső, ilyen mitta 1 méter széles márvány korlátján, ami ki volt koptatva, tehát nem ők az elsők, csúszdáztak lefele. Igen, de én azt gondolom, hogy ez is és fontos, az jó, hogy igen, te úgy érezted, hogy jól éreztem magam Pesten, és milyen jó, hogy ott voltak a gyerekek, és ők is jól érezték magukat. Tehát én ezzel se értek egyet, hogy csak a gyereket kell nézni. Nem. Viszont ebben benne van, hogy ez egy kicsit öncélú, de az nem baj. Igen, meg akkor ehhez úgy kell állni, ahogy egyébként álltunk is ez a dologhoz, hogy fölmegyünk a Citadellára, meg fölmegyünk ide-oda megnézni, hogy mi gyönyörködünk, nekünk jó, igen. Ők meg találnak jó kis kavicsokat. Így van. Vagy és például én így tök elmennék velük karácsonyi vásárba, de ez nem a gyerekeknek való program. Ott igen. Nagy a tömeg, ő nem abba fog gyönyörködni, hogy milyen szépek a girlandok, igen, hanem majd valami egy kor, vagy pohár izét. Ott. Hanem majd valamivel meg kell zsarolni, hogy még maradhassunk, hogy kapsz egy gofrit, meg izét. De hogyha én ezt át szeretném élni a családommal, ahhoz ők is hozzátartoznak. De nem mondhatom azt, hogy kiviszem a gyerekeket. Hogy a gyerekeket el kell vinni Bécsbe a karácsonyi vásárba a 4 éves gyereket. Mert igen. Lehet, hogy a 12 évesnek. Tehát, hogy adekváltan kell választani. De elvihetem, csak ne fogjam már rá, hogy őt miatta viszem el, mikor csak veszekedni fogok vele, hogy nem vesszük meg a 19. izét, meg eltűnik a tömegbe. Aztán. Én meg nem taperázhatom végig igen. Az összes karácsonyfadíszt. Vagy amikor látom az állatkertbe, hogy viszik a 1/2 éves karon ülő gyereket, és mutatják neki, hogy zsiráf. És a gyerek azt se tudja, hogy hova kell nézni. Hát nem tudja, meg nem tudja, amikor... Hogy... Tehát olyan 2 éves kortól érti meg azt, hogy átnézek azon a mi a francon, karámon, és ott messze, ott, bent, ott, az a ott, ott van, de addig marha jó családi program, meg kin vagytok a levegőn, de nem a gyerek miatt mentetek. Igen, amivel nincs baj. Hanem a karám szelfik hogy... miatt. Mint az enyémek, hogy háttal ülnek az én. Enyémek imádnak.
imádnak állatkertbe menni, őket tényleg megéri elvinni az állatkertbe. Az enyémeket rohadtul. Tudod, miért éri meg őket elvinni az állatkertbe? Mert rohadt jó játszóterek vannak, és Amikor voltunk a Zsófék a nyáron, akkor is az enyémek azok imádják nézni mind a három az állatokat. A Boris is baromi jól érezte magát, de ő is ez a gyűjtött kavicsot, szedte a makkot, jött-ment, futkározott a friss levegőn, nem elsősorban a vízilovak nyűgözték le. Ez nem baj. Tetszik nekik az közös állat, programunk csak úgy, jó, ott nem van, megnéztük, és már menjünk is tovább. Igen. Nem, ők nincsenek. Nem mindegyik ennyire. Gyereknek. Hát nálunk, hogyha föl van ajánlva, hogy menjünk valahova, akkor biztos, hogy vagy a tropikárium, igen, vagy az állatkert. Nekünk is a tropikárium, és az viszont olyan, én most már egyre jobban gyűlölöm. Tehát ez egy katasztrófa, minden évszakban szörnyű, nem tudom, melyik a rosszabb. Mindig elrontjuk, mert mindig hétvégén megyünk, tehát 45 percig áll sorba szörnyű. Az egyikünk, amíg a másik üldözi a három gyereket. De most már az olyan, hogy egyre tovább tart végig menni rajta, mert egyre hosszabb ideig állunk meg, mert amik ott vannak dögök, azok viszont érdeklik őket. Ezek az a nagyon... hüllők, a halak, a rovarok, nem tudom. Azok egy kicsit érdekesek. Azt tropikáromat imádják. De én gyűlölöm. Annyira utálom. És olyan rohadt szemetek, hogy odarakják azt az ajándékboltot. A másik ilyen kicsit vita téma az a nyaralás, mert ugye vannak ilyen vicces novellák is születnek arról, hogy a nyaralás ez egy tényleg az egy ilyen olimpiai sporták kisgyerekekkel, főleg hárommal, hát mi mindig belevágunk. De arra jöttünk rá, hogy nekünk is, meg a gyerekeknek is meg kell tanulnia így nyaralni. Tehát ez minden évben egyel könnyebb, és mi is egyre jobban tudjuk szervezni, és hogy tényleg ehhez kell egy ilyen mesehősi bátorság, hogy belevágunk. Igen, meg egy kis hit, hogy... Hát ez hogy úgyis lesz valami, úgyis majd... De azt tudni kell, hogy a nyaralás, legalábbis nálunk, a nyaralás első másfél napja, az egy kínszenvedés, az a hogyan alakítsuk ki úgy a terepet, hogy jó legyen, hogy jól tudjunk aludni, enni, az nem a nyaralás rész. Aztán utána a második, harmadik naptól kezdődik az, hogy tényleg ott is kialakul egy olyan jó rutinja a dolognak. De első nap általában azt érzem, hogy minek jöttünk ide, és még fizetünk is ezért a kínzásért. Igen, ez a fizetsz azért, hogy még jobban elfáradjál, mint otthon. De én most ezzel kapcsolatban tök azt érzem, mi nem nagyon szoktunk neki menni, sőt, így külföldön mi még nem is voltunk a gyerekekkel nyaralni, de most érzem magunkon, hogy most ugye nyáron voltunk el egy ilyen pár napot, egy nem is túl komfortos szálláson a gyerekekkel, mert mostanra lettünk mi a Petivel olyan jó csapat, akik azt a hármat már úgy rendezik, mert eddig olyan jó, úgy le voltunk osz, hogy a Peti futott a két nagy után, rajtam volt a kicsi, és akkor marha jó. Tehát így, de most arra már olyan jól mozognak együtt, most már ugye egészen nem nőttek össze, de már azért jó részt mindenhova passzol mindegyik. Most már sokkal könnyebb, meg egyszerűbb, és igazán élvezhető velük, bár estére olyanok voltunk a Petivel, mint akit agyonvertek. Szóval borzasztó, fárasztó. Igen, de végül is mégis jó a végkicsengése. De nagyon jó. Tehát nagyon jó így családként is. Meg ez, hogy most, bocs, hogy félbe, vagy belevágok a szavadba, még nekünk van egy ilyen, vagy volt egy ilyen tikkünk, hogy ahányszor így szóba jött ez a nyaralás, mindig valahogy így bele akartunk tuszkolni egy nagymamát, hogy segítségnek, meg hogy esetleg legyen nekünk is egy kis fellélegzés így este. És most volt olyan, hogy nem hiányzott, nem kellett, nem éreztem azt, hogy ú, bár csak itt lenne a valamelyik nem, mama, azt, hanem most így jó volt így jöttem végre ennyi időt együtt tölteni. Én szeretem a nagy családi nyaralást is, de nagyon-nagyon jó, amikor csak mi öten vagyunk, az is, ez egy teljesen más. Másra is jó. Tehát mindegyiknek megvan a létjogosultsága, és most már nem kell feltétlenül, hogy valaki segítsen, mert mi igen, is tökéletesen jól, meg tudjuk jól oldani. Működünk, azt is meg tudjuk oldani, hogy egyikünk néha beüljön a szaunába, vagy valami. Ezt ennyit akartál erről? Szerintem ennyi, még igen. Nekem van egy ilyen kis misszióm, ami mindig így bennem van. Kicsit is leszek ezzel, de hogy
Én úgy látom, mi elég sokat megyünk ilyen templom, vagy hangverseny, előadás, színház, meg ilyen helyekre, és azt látom, hogy az hagyján, hogy a gyerekek nem tudnak viselkedni, de a felnőttek se tudnak viselkedni, és engem ez borzasztóan zavar. Simán egy hangversenyen a felnőtt is nyomkodja a telefonját, beszélget, színház alatt is, teljesen átalak. Én úgy látom, hogy siralmas a helyzet. És én azt gondolom, mert hogy ha elviszel egy kisgyereket mondjuk hangversenyre, és nem tud viselkedni, akkor inkább vidd ki, vagy egy ideig ott el lehet egy picit úgy próbálni, animálni, vagy körbesétálgatni. Én azt gondolom, hogy van, ami belefér. Tehát most egy esküvőn sem kell rögtön kirongyolni a gyerekkel, ha beszél, hanem akkor egy kicsit hátrébb húzódtok, de nem fogja zavarni a rokonságot, hogy a 2 éves néha karattyol valami. Tehát, hogy nem kell ezt se túlzásba vinni. Most például a Vilma keresztelője az átalakult egy ilyen, nem tudom, pogóztak a gyerekek, kb. Volt vagy 15, de hát csak mi voltunk ott, hát elfér. De azt ne csináljátok, légyci, hogy ültök egy hangversenyen, és a gyerek kezébe odaadjátok a telefont, hogy csöndbe maradjon. Mert ha már hangverseny, és nem az tud viselkedni. Az a hangversenyt mondogatod, szerintem rajtad kívül nem tudok már. De biztos, hogy de akkor nem. Inkább vigyétek ki, hogyha már leizzadtatok animástól, de tanulja meg azt, hogy a hangversenyen nem nyomkodhatjuk a telefont, akkor se, ha 2 évesek vagyunk, meg ha 4. Mert most akkor mikor van az, hogy 8 évesen már nem adom meg oda a kezébe? Meg akkor minek vittem el? Vagy vigyetek könyvet, vagy... Tehát, hogy vannak azért, de vannak olyan ordító dolgok, amit szerintem nem lehet bevetni. Nem. Te nem gondolod ezt? De ezt abszolút én is így gondolom, csak én ugye nem nagyon járok gyerekkel ilyen kultúrprogramokra, ahol nem mondom, hogy könnyű, de egyre könnyebb. Most például múltkor az Ámi végigült egy hangversenyt, színházban mindegy, hát az a Benikét még nem vittük, de tudnak viselkedni, tudnak ülni, és nem, tehát hogy most csak azért, mert gyerek, azért nem szabad hangosan szórakoztatni, vagy mobillal nézegetni, meg nem tudom, mit csinálni. Jó, ez egy olyan, és majd most így belecsúszhatunk egy másik témába, ez egy olyan dolog, hogy sokan nőnek felem így, hogy egy 20 perces autózáshoz is, mert esetleg mondjuk kisebb korában rosszabbul viselte az autózást, és akkor ezért már mobilon mutogatják neki a mesét már pár hónaposan is akár. Igen, de tehát, hogyha hangversenyre járó embert akarok nevelni, akkor ezt próbálja. Igen, vagy ne akarja, tehát én ezt nem értem, hogy akkor miért erőlteti valaki ezt, mert nyilván nem volt kötelező elmenni. Múltkor a Kádár Anna Márián is ültünk, és a mellettem lévő 40-es nő végig a Facebookot pörgette. Komolyan udajon. Tehát, hogy én ezt nem értem. Komolyan. Minek mész el? Nem tudom, vagy azt hiszi, hogy előkaphatja ezt. És látom, hogy pörgetik a Facebook feedback, vagy mi a francot. Na meg még azt akartam, hogy mondod, hogy nem sokan viszik hangversenyre. Én nagyon próbálom ilyen hagyományőrzősre nevelni őket, úgyhogy mi a Német Nemzetiségi Múzeumnak az összes programján is ott vagyunk, és igen, sajnos valaki kergeti körbe az egyiket, de én úgy látom, hogy minden kis magocska azért ugye elültetődik. Meg az, ami a ti családotokban fontos, most ez a hangverseny, ez ugye nálatok, tehát ez nálunk szóba se kerül, mivel nincsen ilyen vonala a családnak, de nálatok ez igen, ez hozzátartozik itt a hagyományokhoz. Hát engem mindig elvittek a zeneakadémiára, óvodás koromba is, meg minden, és akkor pipáltuk ki azért, hogy hol tart, és akkor végigértünk a pipálással, és akkor mutatom anyámnak, hogy már vége van, és akkor mondták el, hogy ugye egy darab, az 4 tétel. Tehát amikor és mindig, igen. És azt sose felejtem, amikor rájöttem, hogy egy darab az 4 tételből áll. De, na, mindegy, szóval viselkedjetek a hangversenyen. Már meg, hogy ne csak a hangversenyen, hanem hogy így máshol, akkor már, ha így visszük a gyereket, akkor legyen értelme ennek, hogy akkor tanítsuk meg arra, hogy itt most ezért vagyunk, nem azért, meg hogy nem illik, amikor valaki előadott neked valamit, meg a gyerekednek, mivel elvitted, akkor nem illik a telefonodon. Ugyanúgy, hogy nem illik telefonálni,
ugyanúgy nem illik a telefonodat nyomigálni, és azt elhiszem, hogy most akartam hirtelen fölmenteni, amíg nem mondtad, hogy a Facebookot pörgeti, meg hogy ott volt az a pasi, hogy én is van, hogy írok egy üzenetet mondjuk a moziba, vagy nem tudom, mikor mondjuk anyám. Tehát volt a mozi már az ilyen. Más. Hát nem, ott ehetsz nem, is. Most nem, csak mondja azt mondja, egyébként nem veszem elő, csak ha mondjuk tudom, hogy úgy hagytam ott a gyereket, és betegem volt már pont ilyen, jött a kérdés, és válaszoltam. És így fel akartam menteni ezt a hölgyet, akkor még nem jutottál el a Facebookig. Van ilyen, csak nem áll. Na, csá. Bye.